Én is, most is az vagy. Ki? Én szár vagyok. Bazd meg. De beszéljél, te kurva, mert megbaszlak! Ne beszélj! Nehogy még egyet mondjál, mert... Na azért. Ki? Baszlak. Az a buzi csaj, aki beszél az elején, hogy connected, disconnected, ezt beszél egész elején. Nyom neki, A kurva anyádat! Kurva életbe! Azt a kurva. Megbaszlak, ha még egyszer újraindítod, ne félj! Megbaszlak! Fasz nélkül, te geci! Igen, nincs faszod. Halljátok? Nem. Én nem. Még egyszer, nyom neki ezt a csaj szöveget. Nem csajos szöveget. Hogyan lehet ezt nyomni neki, Dani? Úgy, hogy Ne felveszed a nyomjatok beszélgetést. semmit, bazzak meg! Szétrugom a fejeteket, ne nyomjatok semmit! Na mondd el, Dani. Nem fogom úgy csinálni, ne aggódj. Na mondjad. Fogd már be a pofát, másnak Éppen ugass. belemész abba, hogy túlsz, és ott a legalszó, hogy start Legalszó, recording. jó van, legalszó, de legalszó. Hallottátok? Ah, Fogd be a ribanc, kurva anyádat! mondjuk én még mindig beszélve. Ah, hol tart a Nem lehet betöltés? máshogy is csajosat benyomni? Hogyha elmész meg visszajössz. De a kurva anyád! Holnap megbaszlak! Holnap megbaszlak! Elmegyek, megbaszlak, ne félj! Reggel bemegyek, aztán levágom a fejedet, gyere! Hello! A kurva anyádat beszélsz, te is, te geci! Hát a faszomat beléd verem. Azt a kurva. Röhögjél, te buzi, gyere! Hello! Kurva anyád, csurcselló, te geci! Lol. Az beszélni, csurcselló, bazd anyádat! Azt te geci! Anyád, csurcsellót a fasz! Az anyád! Csúcs. Hát de azt mondja, csurcsell! Gyurcselló, bazd meg, hát azt beszéli ez a geci! Gyurcselló, bazd meg! Faszomat beleverem! Gyurcselló, kurva anyád az! Gyurcselló, anyád az! Az, te geci! Gyurcselló, kurva anyád az! Geci! Faszomat beleverem! Gyurcselló, kurva anyád! Milyen Jurcsello, te hülye gyerek? Jézus, George Gyurcselló, azt beszél egész idáig! Kurva anyádat indítod újra, te csicska geci! Gyurcsellós kurva anyád neked is! Gyurcselló anyád picsája az, te geci! Jaj, ez a kurva. Dani, ha te csinálod, én megbaszlak! Mi a fasz pittye? Kurva anyád! Na! Ezt a kurva anyádat! Kikikálték. Mi? Semmi mindegy. Ketek hova? Dani, most légy szíves, játsszunk le egy menetet, egy Leningradot, légy szíves. Ne indítsd újra. Töltött már. Még nem. Még egyszer elkezd beszélni, ez a pina, én picsarrugom. Akkor én anyját úgy agyon rugom, bazd meg. Ezt a kurva. Szia, csurcsellós kurva anyádat! Azt te geci! Azt beszélj, Isten csürcselló, bazd meg! Isten csürcselló, azt beszélj egész idáig! Dani, már nem idegeskedek rajta, hogy újraindíthatod. Nem fogom. Ha? Azért indult most is újra. Nem is indítottam, most újra kap be. Ha? Tudtam, Azért nem indult indítottam. újra. Azok arról én nem teltek. Szia, csürcselló, anyádat! Na, de majd szóljál, hogyha betöltött. Jó, azt beszél egész ideig, isztesen fel csürcselló, bazd meg. Jó, nem azt mondja, Churchill ennyi erővel, bazd meg. Csürcselló, meg Churchill, bazd meg, Hülye pina.
Cézar az hova ment, bazd meg? Evitte a részfasz a bagoly, vagy hol van? Kikelték, mert ugye... állandóan... Mert egy szobában utána meg visszajött. Jaj, Geci! Geci! Jaj! És nem is tud visszajönni? 3 perc múlva. A betöltött ma az a szar. Most tölt be. Légy szíves, ne indítsd újra. Most Már- töltöd be. Nem idegeskedek, hogy újra én leszarom magad. Biztos vagy te abba? Most mapot nyomsz, befogadjunk.